Sziasztok, Joci vagyok, üdvözöllek a YouTube csatornámon. Folytatjuk a Baldur's Gate 3 végigjátszásunkat. A videón kívül annyi történt, hogy összeszedtem Kérlekot, és azt a félszemű csávót, most nem jut eszembe a neve. És hát utoljára ugye a bosszorkány ellen mentünk, azt kinyírtam, csak sajnos a csaj hát nem igazán élte túl, és itt éppen Kérlek kis questjét csináltam meg, és ő még itt éppen őrjön. Megvárjuk, míg szépen lenyugszik, elmegyünk táborozni, és utána hát megyünk mély sötétbe. Megnézzük még milyen küldetéseink vannak, ezt már teljesítettük. Fejezd be a mestermű fel, keres egy susurfát. Hát ezt majd talán később. Ugye a Kitjanki kriséhez is el fogunk menni. Jó. Na, Kérlek kiőrjötte magát. Úgy Just wait till you see Baldur's Gate. You'll never... Whew. Had to let off a little steam after facing off with those ignots. Granted, the fire's lasting a little longer than it should. How do I look? Honey, I could go all night. Hear that? Infernal engine for a heart. Lets me burn as hot as the hells. Seems to be running in overdrive since I left Avernus. Won't be seeing my mechanic anytime soon, so I'll just make the most of the extra heat. Just don't get too close till I've found a way to calm it down. Wild, right? And believe it or not, I'm one of Zariel's least mutilated pets. But it's a bit early in the game to be getting into tragic backstories. Let's save the scar show for later, after we've worked up an appetite for tragedy. Meanwhile, I'll need to find someone who can tune up my engine sooner rather than later. Believe me when I say this thing is hot. The first time I faced down those paladins, they let slip there was an infernal mechanic in the area. A tiefling. He might be able to stabilize things, if I can find him. Thanking you. A tune-up would give this rust box of mine a new lease of life. Jó, és akkor szerintem pihenünk egyet a táborunkban. Mert eléggé legyengültünk itt a... hogy árnyékolgat. A paladinokkal való küzdelemben. Ja, meg még annyi történt, hogy upgrade-eltem végül deluxe kiadásra, mert nagyon szeretem ezt a játékot, és hát a készítőknek így minden támogatást megadtam volna, és akkor még upgrade-eltem egy deluxe editionre. Na igen, ugye az előzményekben ő jött, csak valószínű, hogy akkor nem mentettem el. Tehát vele megbeszéljük mindjárt, hogy nem is akarja tulajdonképpen Kérlekot bántani. Kérlek, advocatus diaboli, the stink of Avernus. Pride of the coast, in the flesh, and you've got... A great fire roars through you, the fire of the first hell. You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. Just ahead, a diabolical figure, red skin, single-curled horn, blazes with flame, bloodied great axe held high. He chases the fiend, ignited with rancor. Shadow, hát milyeneket grimaszolt ott a háttérben, ha visszatekeritek. Evil incarnate. Your ally's a fraud, a soldier in the archdevil Zariel's army. Either I cut her down, or she burns the Sword Coast to ash.
I've tried to tell you. I am not what you think I am. A haja hogy nem ég le Kárlak? Another vision. Láttátok Kárlak's blade rays slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. The man shudders with Kárlak's desperation. She is a victim of the blood war, not an agent of it. By Baldur's helm, No. I will not be tricked. You saw the truth. I may be an effective soldier, but I never wanted to serve Zariel. Legged it away from her the first chance I got. And yet you served. The man catches his breath and his lips straighten. Sheer dread Tegnap ezt twists könnyen his megdobtam. face. No! Devils cannot be trusted. Would you listen to sense? This doesn't have to end Nézzétek már meg, hogy badly fintol. for either of us. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? Shit. You really are no devil, are you? Na, és akkor így most itt nagy összeborulkozás van, és... Well, soldier, what's the word? Sorry, but there's no room for me. Árnyékszív, ez hogy megy? Hey! Well met. Eddig ezt szerintem nem volt fordítva. Excellent. Jó. Most, hogy ezzel meg vagyunk, még csacsogunk egy kicsit Kárlakkal. Glad Will saw sense. Even more glad he decided to stick around. Same. Jó, teljes a békkel, mehetünk szundikálni egyet. Eseménytelenül teltek ezek a percek. És el is hagyjuk menten a tábort. És akkor igazából valahogy ezen az úton fogunk haladni, hogyha meglátom, hogy jó irányba akarok menni. Persze a savon menjünk át, mint jó irányba megyek? Jónak tűnik, jó. Hát ez ott... Most ezek miért gyalogolnak? Most... Ne. Whatever killed those gnolls might be nearby. Careful. Jó. Hát nem tudom, ezek értékesek lesznek-e, de majd... Jaj, tudom, itt lesz valaki itt a hídnál. Ha ez az a rész lesz. Aha. Szerintem igen. Something tore right through these people. They didn't stand a chance. Beast reeks of brimstone and offal. Every breath is thick with blood. You hear what comes next before you see it. The sharp snapping of bones and a yell. You watch with cold realization. This isn't the end of one life, but the start of another. Gnolls, vicious, monstrous humanoids can spawn from the corpses of dying hyenas. Jó, hát ez simán megvan. Sőt. Nyuszi puffat. Mindegy. You land a swift strike against her skull as the life fades. Megérte. Ki ment el? Azt a Rion. Ezt majd ugye visszahívjuk. Tactical. Ez
Ez fahordó, csak simán. De most ezeket... Jó, akkor kinyírogatom. That hyena's making a break for it. Got to concentrate. Onward. Time to strike. On the move. Another fight. Let's go. On my way. Nem látom nagyon, hogy ki él még. Ez itt. Place is overrun with gnolls. Is there no corner of this plane they don't infest? Hát erre mutatnak a nyomok. Let's move. The smell of blood will draw trouble. Hát kövessük, aztán majd meglátjuk. Jújjúj. Gyere, Kérlek, gyorsan ide. Jimmy on the go. Itt tudunk vele. Nem éri el. Nem nagyon látványos volt. I wonder if this is worth the cost. Nem sikerült úgy, ahogy szerettem volna. Oké. Ez inásba lett rakva. Ez jó volt. Gyere Shadow, hát healelj egyet. Where do I go from here? Time to strike. Taking position. Nem éri el őket. Well, so much for peace. Újraélesztés. Voltak. Jaj. Victory awaits. Jaj, nem lőni akarok, hanem... You bow. Need to learn the hard way. Assume nothing. Kinél van egy kis... Kérleknál láttam. Oké,
Whatever comes, I'm ready. Take you. Ez lófasz volt. That took the edge off. Okay. Blood. No, never mind. Szétmarcangolt holttest. Ezt már szeretem. És ezt föl lehet támasztani, na nézzük. Nem. Breathe deep and move. Jó, ezekre nem lesz itt szükségem. Hát, menjünk erre. Itt mi van? Kopott fajtók. Smoke. Something's burning. Jaj, nem ide akarok még jönni. Tudom, hol vagyok. Itt fogunk találkozni a többi, akik a Lae'zellel egy fajból valóak. Nem sokára, és itt lesz valami manusa. Itt van benne valami? Kötél, ez nem kell. Ezek jól jönnek. Itt tudom, hogy meg fog jelenni valaki. Na. Igen, erre még emlékeztem. My, what manner of place is this? A path to redemption? Or a road to damnation? Hard to say, for your journey is just beginning. What would suit the occasion? The words to a lullaby, perhaps. The mouse smiled brightly. It outfoxed the cat. Then down came the claw. And that, love, was that. They do know how to write them in Cormier, don't they? Well met, I am Raphael. Very much at your service. Why, I never. You're paranoid, aren't you? Must be the surroundings. Rather bleak and lonesome. One feels so exposed. This quaint little scene is decidedly too middle of nowhere for my tastes. Come. There, middle of somewhere. I don't like this at all. Tut, tut. No need for that crude cutlery of yours. As you can see, I'm amply provisioned. This is the House of Hope, where the tired come to rest. Persze, azért van ott egy ilyen devil festmény. Lavishly. Go on, partake, enjoy your supper. After all, it might just be your last. Are you not entertained? Well, far be it from me to disappoint. Na, azért mondom. What's better than a devil you don't know? A devil you do. Fuck. A Cambion. Am I a friend? Potentially. An adversary? Conceivably.
but a savior, that's for certain. Oh, a mere trifle. How dear is one's soul, really? A rhetorical question, of course, but let me venture an answer. It's worth very little with a tadpole in your head. One skull, 2 tenants, and no solution in sight. I could fix it all like that. Aha. And what is madness but a denial of reality? Still, I have a feeling you'll change your mind before it's changed for you. Try to cure yourself. Shop around. Beg, borrow, and steal. Exhaust every possibility until none are left. And when hope has been whittled down to the very marrow of despair, that's when you'll come knocking on my door. Hope. Nem akarok lepasszálni az ördöggel. That's what separates us from the devil, soldier. They think our greatest strength is a weakness. Ezt le tudjuk győzni? Várjátok, ezt lementem. Itt. Lementem, micsoda retro szöveg. Ah, yes, all the... One might... I'll be the... Flowers, leaves, grass. Can't beat it. I was raised in the city. I'm more used to feeling cobblestones underfoot than grass and fallen leaves. Before I went to Avernus, I'd have agreed with you. Nothing quite like Baldur's Gate, is there? Nothing in my recollection anyway. Ja nem, már megint nem jó irányba megyek. Na mindegy, most már ezt megnézzük. Hogy itt mi van. Semmi. As you approach, a guttural scream and a succession of quick bangs rattle the door. Then, a low moan. Someone, or something, is having a bit of fun. Megy a szórakozás oda bent. Felnőtt gimnasztikai gyakorlatokat végeznek. Jó, de akkor most nekem igazán tényleg nem erre kéne menni, hanem megfordulunk szépen. Csak azt hittem, hogy itt lesz egy teleport, de hát nem volt. Aha. És akkor vissza a hídon. És a hídon át. Itt valahol lesz majd egy portál, abban biztos vagyok. Mert ott majd nagyon sok minden fog történni abba a házba, amerre épp nem mentünk el. És itt lesznek a Lae'zelnek a hát fajtársai. My kin are near. It's huge. It would be too much to hope that's nothing to do with us, wouldn't it? That thing could swallow us in a gulp. Drop your weapons! I'll feed your innards to the ants before I do that, Istik. This is your last chance! No, look up. That was your last chance, Istik. Now burn!
Stop wasting time, Beretta. You're not here to play with the locals. Of course, Kithrak. We merely sought to... No excuses. Question, kill, then move on. Find the weapon. Our queen watches us. Fail her at your peril. A red dragon. I envy its knight. Would that I rode such a steed. A crash must be near. Come, my kin await. Nonsense. They will lead us to the... Hát jó. Kithrak, we must speak. Ryder, my time is short. Lead me to... Shh, shh, shh. Such a familiar tone. Were I not merciful, I would slice the skin clean from your meat. Yet you are not bleeding. For I am nothing if not merciful. Your name, child. Lae'zel. Lae'zel. Proud. Regal, even. You will call me Gestil Kithrak. Voss, Knight Supreme. The Queen's silver, the Queen's sword. I am who you say. A Geich vessel has fallen from the sky, Lae'zel. Thieves aboard have taken a weapon most precious. It is polyhedric in shape and inscribed with the sacred runes of our people. You feel Shadowheart's anxiety. The weapon that Voss seeks. It's the artifact that she carries. Her mind focuses. The Gith's suspicions cannot be aroused. They cannot discover that the weapon they seek is right within their grasp. Take word to your creche. You are to join our search. Speak up, child. Affirm your mandate. Hát ez kettőt kell dobni, hogy jó, ez simán megvan, mert karizma is. Tehát kettest kellett volna dobnunk, akkor is 10 lett volna. You honor me with this duty, Kithrak. I shall alert my caretaker with haste. The Kithrak nods, content with Lae'zel's answer. You serve your queen well, child. Take your slaves and hunt those who escaped the Geich ship. They must carry the weapon. I fly now to Vlaakith, our undying queen. She will see your faith rewarded in this plane and ours. A current of deception carries Voss's words. Wherever he flies, it is not to Vlaakith. To Danos! To the sky! Hát ezzel nem lettünk kisegítve. Damn it all! You did well to intervene, vexed as I am to admit it. The Gestil Kithrak would have flayed our skin and left our carcasses to burn in the sun. All for the sake of the artifact that we carry. The creche is near, this much we know. We follow the path forward and into the valley. No one, not even the ignoble Gestil Kithrak, will keep me from my purification. Hát jó. Indolence breeds madness. I'm ready. Ez nem rossz. Jó. Need to keep going. És ha jól emlékszem, amikor én ide eljutottam, még túl kis szintű voltam.
Igen. Keservesen nehéz, azt mondja. Hát jó. Nem maradt túl sok dolog a térképünkön, mint az, hogy itt el kell jutnunk mély sötétbe, de itt még lesz egy questünk, csak mentek egyet. Megnézzük, hogy náluk milyen loot van. 12-es. Jó. Na ez már egy fokkal jobb. Na, Astarionra tök jó lesz majd. Plusz 2, 11. Tele vagyunk. Oké. Good looking. Toast, toast. Na, hát akkor megyünk Kérlekkal egyelőre. Be kéne hoznunk. Hát, vagy még játszottunk egy kicsit a két tank felállással végül is. Yeah? The traitor Kithrak takes great interest in this relic of yours. Welcome to Or should I say, Rest. weapon? West, Baldur's Gate. What are you hiding? East, El Turel. These boots have... Ez miért gyalogol? I assume your kin are just as Mert még misguided. mindig túl van töltve? Nem, az első kell, az első kell. Ja, ezt a mamitól kaptuk ezt, igen. Na. Most tényleg itt be van állítva valami, hogy miért gyalogol? Welcome to Joaquin's Rest. West, Baldur's Gate. Itt nagyon rossz lesz nekem, hogyha gyalogol. Ja, hogy túlterhelt. Még mindig? Na, most már végre tud futni. És itt most, hát szó szerint nagy tűzoltásban leszünk. He of the unsleeping eyes, grant me the might to carry this burden. Grant me the faith to face darkness without fear. He should never have been here in the first place. I'm the one that talked him into joining the fist. A massacre. Drow and goblins slaughtered the lot. Please, just leave me be. I hear shouting. We'll never put this fire out. You're better off helping anyone trapped inside. Na, az van, hogy elvileg Shadowheart-tal tudunk vizet csinálni.
És... ez már itt leszakadt, nem? Ezért kilútoljuk, neki már nem kell. Oké. Hát tudunk ide. Jó, jöjjünk le. De ez mi? Jó, ez volt a terv. Don't just stand there. Push. Oh. Hát ez sikerült. Inside, hurry. We don't have much time. Get in my way. We hear you. Stay where you are. Hol vannak a vizes hordók? Mert itt be kéne gyűjteni egy csomó hordót. Hordóban van víz. Most ez mi? Ez víz, igen. Na. Ezeket össze kéne kapni, vegyük fel. Csak így zsebre vágjuk. És valahol föl kéne jutni, csak még kéne találnom. Itt vannak, aha. Meg fog égetni, mindegy. Ezt a fahordót itt szétverjük. Mi az anyám? Jaj, megint túl sok a cuccom. Nem, akkor nem veled, Kérlekkal fogom összeszedni. Menj innen. Nehéz neki. Mindenkinek túl nehéz, Lae'zelnek is. Like it's well be done. Lae'zellel nyomulunk. Tovább. Itt eloltunk egy tüzet. Ha tudjuk. Van még itt vízes hordó? Hát most itt nem látok. Nem tudom, hogy ez a 3, mert ugye van a fő karakterünknél is egy hordó, az elég lesz. Cautious steps. Open that door and we go up in flames. Hova dobjam, hova dobjam, hova dobjam, hova dobjam? Ide. Dobjad. Halló, de hát ezért hoztam a... Próbáljuk meg így, hogy
Tárgy eldob. Megdöglött. Nem biztos. Dob már el. Jó, hol van Shadow hát? Az eddig tudott vizet fakasztani. Ez jó szarul megy. Na? Valami fog itt történni? A legjobbkor lassulnak ám ezekbe. Ja, hogy ez leesett. Aj, eldobással, tehát nyert. Még mindig túl terhelt? Persze, jó. Ezt is. Ezt is. Na végre. És elvileg ennél ugye van egy hordó. Víz. Mondjuk amikor Xbox-on játszottam, tök simán ment ennek az oltása. Most nem tudom miért baszakodik. Stop wasting time. Damn, it's good to be alive. Let's get on with it. Take you. És? Hogy őszintén, és most akkor mi is volt? Ide nem tudunk kimenni. Mi baja van ennek? Can't afford to stay idle. Törjem I'd love ki. to, thanks. What's it going to take? Soldier? Come! I'm afraid proper thanks must wait. Let's go! És a másik oldalon, jó, rohanjunk ki, mert itt ez össze fog omlani. Takarodjunk ki inkább. Én azt mondom. Fresh air. At last. Your boldness is a blessing. I'm in your debt. Counselor, are you all right? It takes more than mere fire to break me, Eva. Now listen close, Fist. Duty calls.
Drow have taken Grand Duke Alder Ravengard westward, if my eyes and ears can be believed. Gauntlet, report to the manor and send for reinforcements. We must find the Duke. On your command, Counselor. The rest of you, count the dead. Take word of their sacrifice to this city. And you, I must ask again for your aid. Please, rescue Ravengard from his drow captors. The Council will reward you for your effort. May I trust you'll see it through? Moonrise Towers, along the old road. That place is cursed. Few could survive there, unless darker forces are at work. This was no random attack. The Grand Duke was their target. Thank you. And should your courage falter, remember the Duke's generosity. Approach the towers with care. The land itself has been swallowed in shadow. I will seek reinforcements and join you when I can. Fist to work. Inkább átadom a kezembe szerintem, vagy így. Meglátjuk. Elvileg akkor a naplónk frissült. Jaj, nem ez kell. Itt. És itt van. Folytasd az utazást Astarionnal. Jó, hát majd Astariont lecseréljük. És igazából úgy érzem, hogy most már hát csak ide tudunk eljutni. Igen. És visszamegyünk a lerombolt településhez. És pihenjünk majd egyet, vagy most inkább, egyet megyünk a táborba. Rendbe szedjük így a cuccainkat, mert nem akarom ezt a cipelni itt a szemetet magammal. Na. Amit tudunk, megnézzük, hogy Gélnek kell-e. Szerintem nem ez Will. Will's brows furrow as you... Hells! Alder Ravengard's been taken. Then we need to seek him out and get him to... I know I haven't said. Our relation was no matter of pride. Not least for him. Thank you. What makes a Duke of Baldur's Gate so interesting to the Drow? No, this is no Drow plot. His absence alone, he could lead Baldur's, all the more reason to find him. The Absolute has seized not just my father, but the future of the Sword Coast. És akkor Géllel nem kell. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part. I can say only this. Karlak's one night soon when we make camp. The veil will be lifted, and I'll pay my penance. You're not in any danger. Jó. Megnézzük akkor tényleg Gélt, hogy vele mi a fügyfürügy van. Githyanki patrolling these wilds is an unexpected surprise. Whatever they seek, your enterprising approach to my problem is most... I do not yet need to consume an item, but keep it close by. It will not be too much longer. Na jó, mindegy.
Most ugye változtatni kéne a csapaton, de ugye Astarionnak van ott küldetése. Obviously I would, but you have so many. Kérlekot letesszük most. És de kell Shadowheart, mert ugye careful, I bite. Kell a mage, akármilyen gyenge is, vagyis hát a healer. Na nézzük, mit kapunk, álcezzük magunkat. Ez nagyon jó. És egy feature, a színész legyen neki. Mert ő nagyon jó lesz így, igen, és akkor szundítunk is egyet. Jó, mindegy. Hellfire. She's coming. Jaj, ő is rajta van a borítóképen. Well, you've been naughty. And you know what happens when you're naughty. God damn it. Anyone but her. Handler's the word, if it's all the same. My pup here's been unruly. And his leash needs a yank. We had a deal, Will. But Kérlek's still breathing. I've taken more pleasant shits than you, Mizora. And at least those can be buried after. That's no kind of talk for a lady. By the way, Kérlek, Zariel sends her regards. You told me! Devils only! She's a tiefling, not a monster! How precious. The little pupster's found his bark. Clause G, Section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless, and the soulless. Oh, hogy Kérlek heartless. meets the criteria by virtue of having no heart. Don't you worry. That ship has long sailed the Styx. But a defiant pup must still pay his price. To wit. Will burns in the fires of Avernus. The lightning storms of Dis strike his flesh. His soul passes through each layer of the hells, gaining their essence and their torment. Aha. That's better. What the hells have you done? A promise broken, a price paid. You know the terms. Get used to the new form, pet. There's no going back. Some magic even I can't undo. Now, let's see how the frontiers fare without their precious blade. Kérlek, keep an eye on him, would you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-ta. Can't slow down. I'll be honest, soldier. I'm reeling. Will hardly knows me, but he chose my life over his. Been a long time since someone stuck their neck out for me like that. You can say that again. When he was chasing me through Avernus, I thought he was just another sad merc. How wrong I was. És még Will-lel kell beszélni. Gods damn her straight back to the hells.
Just look at me. I did what was right, and Mazora made me pay for it. I'd be hunting devils and demons, she said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not Zariel's victims. Not innocent tieflings. I'd count my lucky stars for it, but I reckon it's Mazora who grants me the power. Before I was infected, I could even call hell beasts but I promise you, every thrust of my blade and every flame I sparked was for the good of the coast. It's not... I can't, but it was worth the sacrifice. Igen, és ugye még őt nagyon be kéne tenni a csapatba, de egyszerűen nincs helyem. Itt hagyjuk Lae'zelt és vigyük Kérlekot. Meg akarom nézni, hogy jó, egyelőre Kérlek ugye erősebb. Pedig bírtam Lizit, de most akkor őt kitesszük egy időre. És tényleg akkor a Kérlekot fogjuk vinni. És hát Shadowheart meg ugye... Hey, soldier! Looks like your troops all trooped up. You'll need to send someone packing if you want me. Excellent. Mit tudok Kérlekre adni? Sokkal talán jobb, mint ami most jelen. Amúgy is még eléggé le vagyunk gatyásodva. Ennél? Tudok valamit? Nem. És Vilónál, vagy Volónál tudunk-e vásárolni valamit? De jó lenne, hogyha tartana magánál. A kus legyen. Ja, még mindig itt tartunk. Jó, hát akkor nagyjából ennyi. És most el tudjuk szundítani a csapatunkat. Nem, ezt nem adom bele. Hülye, ez nem az. Ezt nehogy eladjuk, ez a bogolymedve tojása. Így. Na, most ugye hát megtörtént az esti rendbontás. Úgyhogy igazából el is indulhatunk. Mély sötétbe. És innen fogjuk folytatni, srácok. Köszönöm, hogyha velem vagytok és nézitek a Baldur's Gate 3 végigjátszásomat. Kérlek, iratkozzatok fel a csatornára, hagyjatok itt egy algoritmus növelő kommentet, és megyünk mély sötétbe. Sziasztok!